Tüzesen süt le a nyári napsugára, az ég tetejéről a juhász bolytárra. Fölösleges dolog sütnie oly nagyon, a juhásznak úgy is nagy melege vagyon. Szerelem tüzeik fiatal szívében, úgy legelteti a nyájt a falu végen. Falu végen nyája még szertelegelész, ő addig subáján a fűben heverész. Tengervirág nyílik tarkán körülötte, de ő a virágra szemét nem vetette. Egy kőhajtásnyira folyt tőle a patak, bámuló szemei oda tapadtanak. De nem ám a patak csillámló habjára, hanem a patakban egy szőke kis jányra. A szőke kis jánynak karcsú termetére, szép hosszú hajára, gömbölyű keblére. Kis leány szoknyája térdig föl van hajtva, mivel hogy ruhákat mos a friss patakba. Kilátszik a vízből két szép térdecskéje, kukorica Jancsi gyönyörűségére. Mert a pázsit fölött heverésző juhász, kukorica Jancsi, ki is lehetne más? Ki pedig a vízben a ruhát tisztázza, iluska az. Jancsi szívének gyöngyháza. Szívemnek gyöngyháza, lelkem iluskája. Kukorica Jancsi így szólott hozzája pillancs ide, hiszen ezen a világon csak te vagy én nekem minden mulatságom. Vesd reám sugarát kökény szemeidnek, gyere ki a vízből, hadd meg, gyere ki a partra, csak egy pillanatra, rácsókolom lelkem piros ajakadra. Tudod, Jancsi szívem, örömest kimennék, ha a mosással oly igen nem sietnék. Sietek, mert másképp velem rosszul bánnak mostoha gyermeke vagyok én anyámnak. Ezeket mondott a szőke szép iluska, s a ruhákat egyre nagy serényen mosta. De a juhász bolytár föl kell subájáról, közelebb megy hozzá, és csalogatva így szól. Gyereki galambom, gyereki gerlicén, a csókot ölelést mindjárt elvégzem én, aztán a mostohát sincs itt a közelben, ne hagyd, hogy szeretőt halálra epedjen. Kicsalta a leányt édes átfogta derekát mind a két kezével, megcsókolta száját nem egyszer, sem százszor. Ki mindeneket tud, azt tudja csak hányszor.